Hátra néztem, hogy ki ez a világtalan bunkó. Atya, micsoda humorfacséta. Itt van a Mari. Fog óva. Azt mondjuk, próbáljuk hát, ha az angol jobban megy. Nem, ez csak úgy. Fog olvasni a Mari most. Head over. Ne, komolyan, most ne direktiből hülyésd. De. He. Nacht. Table. Nem, hülyéskedik. Ez kell, ez. And. Put. On. His. Glass. Es. Átnémetes. If they sex. Had some light. On. De. Te. Pont. Versation. Pont. Oh my god. Idézőjel akármi. Combe. Here. Idézőjel bezárt. Sex. Hi. Hülyéskedik, nem Picking. Up. Remélem. On. Ez Jörmen? La Y. Ugye, hogy úgy hangzik? Lajcum. Ne. Do. W. N. On. Top. Of. Him. Úgy tényleg egy szexi. Sex. Are you kissing the man? Apostroph. Be. Date. Trope. Had. Troubie. W-I-T. E. Word. Shop. Kérdőjel. Kötőjel. Hú. Ma Y. B. Jó. Apostróf. Apostróf. B. E. E. N. Dating. Nothing. The. D. H. E. W. Wrong. Man. Van. I know W. L. Words. Elég már. Schutz. Új. Longevity. Longevity. Y. Jó, várjál. Himasaged. His long finger. Új. Instrument. Rear. As. Hi. Sajt. E. One.